Vegyéke Fiataljaért Egyesület nevében. Az Egyesület által a Kocsanya Fesztivál évében szervezett fotó és rajtpályázat eredményhirdetésen. Külön köszöntöm Józsáritet, a Kocsanya Fesztivál főszervezőjét, és Miskolc megyei jogúrális polgármestert. A Miskolc és környékbeli általános és középiskolás tanulók körében meghirdetett pályázatra 265 darab pályamú érkezett. A beérkezett alkotások a Kocsanya Fesztivál ideje alatt megtekinthetők a KUK Miskolc közösségi területen. Az eredményhirdetés előtt szeretnénk köszönetet mondani támogatóinknak, segítőinknek, akik hozzájárultak a rendezvény létrejöttéhez. Közéjük tartoznak a Mobilitás Észak-Magyarországi Regionális Irodájának, a Fiatalok Egyesületnek, a Cinemis Kft-nek, a Cinema City-nek, a Miskolc Állat és Kultúrparknak, valamint az Agenda Művelődési Háznak. A zsűri tagjai által nehéz döntéssel kiválasztott legjobb rajzok, fotók majd díjazásra kerültek. Először szeretném felkérni polgármester urat, hogy adja át az általános iskola alsó tagozatás kategóriájában nyertes fiataloknak a díjakat. Alsó tagozat, 6. helyezett, a Bernadett, második helyezett, Majoros Petra, első helyezett Sárközi Kínál. Király! Üzenjük, hogy szedjék össze magukat a filmet. Szóval akkor egy 1, 2, 3. Hajrá, Diós, gyere! Köszönöm szépen. Köszönöm mindenkinek, hogy a békát újra felteszik vezetni, mert most már jelkép lett, és miután jelkép, és nagyon szeretik és gyűjtik, tehát nekünk nagyon fontos, hogy Miskolcunk újra szép képe legyen. Egy breki formájában, egy nagyobb, kisebben, de testvérállatunkban is. Én azt kérem tőletek, hogy így szeressétek ezt a város, mint hogy ezt most tettétek. Szülőknek meg külön köszönöm, hogy egy csodálatos gyerek. Köszönöm szépen, csókolom, szavaztam. Gyere!